2025. június 15-e, pont egy évvel ezelőtt ugyanezen a napon mentünk ugyanígy erre a szezonkezdő balatonos túránkra. Aztán úgy döntöttünk Szandikával, hogy akkor idén is erre a napra tervezzük. Mint látszik, gyönyörű szép idő van, brutál meleg, az már biztos. Úgyhogy lehet, hogy sült galambként fogunk leszállni a motorról. De szép napnak ígérkezik mindenképpen ez a nap. Én biztos be is megyek a Balatonba. Azt mondják, hogy még egy kicsit hideg, de nem érdekel. Kipróbáljuk az új GoPro-s kameránkat is. Úgyhogy tartsatok velünk. Szép napot mindenkinek! Elvileg elindult. Vagyunk Szántoldon, már a kompon, kifutottunk. Itt a naphőse, Szandika, aki bírta az utat. Hát meleg van. Egy szóval, de egy gyönyörű szép idő. Tényleg napra pontosan egy évvel ezelőtt voltunk itt, és akkor is ilyen idő volt. Úgyhogy már nagyon várom, hogy megérkezzünk. Talán eszünk egy jó lángost, és belecsobbanok a vízbe. Úgyhogy addig is tartsatok velünk, és mi meg hadd élvezzük ezt a jó kis komputat, mert igazából kb. 3 perc, amíg átér a komp, úgyhogy azt még ki szeretném élvezni. De gyönyörű szép az idő. Na, sziasztok! És megérkeztünk ide Tihany tövébe. Burman nagyon szépen teljesített, szokás szerint. Szandika éppen öltözködik, és gyönyörködik ebben a szép tájban. Hát igen, ezért megérte. Úgyhogy
költöztem. Megyünk be a vízbe. Aztán kajálokra még. Na, és itt vagyok a parton. Nem is olyan hideg a víz. Nem is olyan hideg. Szandika ott maradt a parton. Úgyhogy gyönyörű idő van. Nagyon meleg. Megérte eljönni. Jaj, de jó a víz. Még csak június 15-e van. De tényleg jó a víz. Nem hideg. Még az elején sem volt az. De ez a gyönyörű szép idő. Hát ez mindenért Krákótól. Igen, egy kicsit sok volt az, hogy egy seggel jöttünk le, mert kicsit későn tudtunk elindulni. Jó, hát én dolgoztam tegnap, meg Szandika is. Akkor próbáltunk, ja meg hát autópályakucát se vettem. De végül is azért ideértünk. Hát sok volt, igen, meleg volt. Forgalom az annyira nem volt, azért. De aztán a komp az szintén nagyon jó volt. Ugye most már az újfajta komppal mentünk, kipróbáltuk, sokkal jobb. Csendes, erős, gyors, tényleg jó. Akkor most meg már itt vagyunk. Szandika leült kicsit az árnyékba. Most az a terv, hogy most egy kicsit itt pihengetünk, fürdőzünk, kajálunk, és utána átmegyünk Füredre, ahol szintén az egy törzshelyünk, és akkor ott is majd körülnézünk. Aztán lassan utána majd indulunk is vissza, mert hát nem tudom mennyi az idő, de olyan 4 óra körül lehet. Igaz, hogy sokáig világos van, meg meleg, meg jó idő, de azért szeretünk időbe hazaérni. Na, akkor további szép napot mindenkinek, és jelentkezünk majd.
És átjöttünk Füredre, hattyú nézőbe. Ott vannak. Hú, de szép. Kis kacsák is. Gyönyörű szép idő van. Szegény Szandikának a lába egy kicsit megégett. Szokás szerint. De reméljük nem lesz belőle baj. Én már nagyon éhes vagyok. Ez nem a hattyúról jutott eszembe, még véletlenül se. Szeretünk nagyon itt sétálgatni Füreden, mert ilyen jó időben, jó levegő van. Ezek a fák alatt nagyon jó levegő van. A motoros Szandika. Na, úgyhogy elsétálunk még így erre, úgy, és keresünk valami kis büfét, aztán eszünk valamit, és utána indulunk haza, mert holnap munka van, és azért szeretnénk kipihenni is magunkat. De még élvezzük ezt a kis időt itt. Igaz, Szandika? Így van.